Szervusztok! Nagyon sok szeretettel köszöntelek a csatornámon, benneteket. Nagy örömmel szolgál, hogy ismét itt vagytok, hogy találkozunk. Egy brokkoli golyót fogok elkészíteni, amihez a brokkolit azt majd le fogom turmixolni, de így nyersen. Kis rózsáira fogom szedni, és akkor van egy ilyen ropott gépem, amivel így le fogom aprítani. Teszek hozzá majd tojást, egy darab tojást, kettőféle sajtot, normál Gouda sajtot és egy Philadelphia sajtot, egy picit. És akkor mutatom a fűszereit, kevés bors, egy pici, nagyon jó az idegrendszerre a szerecsendió, ezt nagyon jó használni, és tényleg nagyon jó vírusölő is. Egy kevés metélőhagyma. Én úgy gondolom, hogy a kakukkfű a legjobb fűszere a brokkolinak. Kakukkfű, só természetesen, és nátron. Nátron az tulajdonképpen szódabikarbon, ehhez a mennyiséghez teszek így majd ennyit. Így. Mert ugyebár mindent egyszerre fogok belekeverni, úgyhogy meg még a sót, azt is ide helyezem, hogy akkor lássuk, hogy minden egyszerre megy bele, nagyjából egy teáskanál sót. A brokkolit szépen rózsáira szedem először. Bele tudjon, hogy a gépnek ne legyen nagyon sok dolga, ezért még elvagdosom őket. Most azt nem mutatom, hogy a géppel hogy daráltam meg, tehát ez csak így, akinek van ilyen turmix gépe, a reszelés meg ilyen vagdosás helyett sokkal célszerűbb. Tehát akkor meg van darálva a brokkoli, így néz ki. Itt vannak a fűszerek, ezeket így beleöntöm. A sajtok, Gouda sajt, vagy akármilyen sajt, és egy kis Philadelphia sajt. Más zsiradékot nem teszek bele, mert ez a kék sajt meg fogja adni a megfelelő zsiradék mennyiséget. Igen. Hozzáteszem a tojást. Így. Összekeverem. Átváltok kézi módszerre, ez nekem jobban megy, jobban érzem az ételt, illetve az anyagot. És hát ugye a kezünk a... Így. Igen, és akkor összekevertem nagyjából kézzel, és akkor azt mondja, hozzáadok 1 kanállisztet, 2 pupos kanállisztet egyelőre. És akkor nagyjából megint fakanállal, és a többit meg majd kézzel. Szerintem ez elegendő lesz. Jó, pontosan elegendő, úgyhogy váltok kézi módszerre. Így.
Készen van a masszánk. Tehát nagyjából egy ilyen formázható masszát, tehát amit összefogom így majd. Mindjárt mutatom. Tehát akkor megvan a masszánk. Egy tepsire fogom rátenni. Használok majd olajat. Jó, és akkor picit megolajozom a kezemet. Így. És akkor formázok belőle nem túl nagy golyókat. És akkor ide rárakom a tepsire. Szorgalmasan kell a kezeinket olajozni, mert azért egy kicsit ragad, tehát nem csinálom olyan nagyon. Így. Picikét majd meg fognak puffadni. Tehát akkor nagyjából így néz ki, és akkor megy a sütőbe. 185 fokra, 15 perc körülbelül. De hát mindenkinek egyénileg kell a sütőjét ismerni, és akkor hát, hogy megsüljön. Még azt elfelejtettem mondani, hogy mielőtt berakom a sütőbe, egy pici lisztet szórok a tetejére. Akkor mutatom, hogy elkészültek, és akkor megyünk a tároláshoz. Így tehetünk rá tejfölt. Így. És akkor egyet megmutatok, hogy milyen lett belül. Jó étvágyat kívánok, köszönöm, hogy megnézted a videót, jó egészséget, vigyázz magadra, és amennyibe tetszik a csatornám, akkor szíveskedjék feliratkozni, lájkolni, stb. Köszönöm a figyelmet, szervusz!